Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit itt Pécsen, az Árkád bevásárlóközpontban, a Baranya ízelítő harmadik napján, 2026. március 6-án. Így nőnapra készülve Csajok a piacról könyvbemutató és Csajok a lőveiből a lővei népdalkört köszöntjük köreinkben, és ők megalapozzák a hangulatot a beszélgetéshez. Egy nagyon szép népdalcsokorral készültek, úgyhogy akkor köszönjük lányok előre is a csodát. Hallott pajtás jön a farson, nem kell a jól uras allan, kötünk rája a sárga csengőt, hogy keressünk szép szeretőt. Kötünk rája a sárga csengőt, hogy keressünk szép szeretőt. Édesanyám, sok szép szava, kire nem hallgattam soha, de hallgattam a másira, nem az édesanyáméra. De hallgattam a másira, nem az édesanyáméra. Haragusznak a battai gazdák, ellopták az ercsiek a hagymát. Megállj, bíró, megállj, nem sokára, tiéd lesz a vörös hagymaszára. Megállj, bíró, megállj, nem sokára, tiéd lesz a vörös hagymaszára. Írásból lett a battai bíró, akit szemét válja ki a holdó. Az új bíró csak annyival jobb lett, hogy az adó 100 forinttal több lett. Az új bíró csak annyival jobb lett, hogy az adó 100 forinttal több lett. A csikósok, a gulyások bőgatjába járnak, azok élik világukat, akiket nem hálnak. Lám én szegény szolgagyerek, csak egyedül hálok, akármerre tapogatok, csak falat találok. Lám én szegény szolgagyerek, csak egyedül hálok, akármerre tapogatok, csak falat találok. Mindenkinek van babája, csak én nékem nincsen. Kinek 2, kinek 3, nékem egy sem sincsen. Ha az Isten egyet adna, jaj, de megbecsülném, kezét lábát összekötném, a füstre föltenném. Ha az Isten egyet adna, jaj, de megbecsülném, kezét lábát összekötném, a füstre föltenném. Köszönjük szépen a népdalcsokrot, és akkor bele is vágnánk a Csajok a piacról, 2 vendégemmel, Bartuc Évi író, de ezen kívül még elég multifunkcionális, hisz Kozárdon, Nógrádban van egy kozárdi kamra, amit vezet, számos vállalkozás, több 10 000-en fordulnak meg nála vezetőképzésen. Nekem személyesen motivátor is, hisz nagyon sokat tanultam és tanulok tőle, és ezúton is köszönöm, hogy itt vagy, és még édesanyja is vagy. Szóval nagyon-nagyon komplex az életed és a hétköznapod. Szintúgy, mint Veres Lívinek, aki Cserkútról érkezett hozzánk, a malomkertészetben tevékenykedik ugye nap mint nap, családanya, és még számos szerepben állt hely a piacokon, itt Pécsen, Baranyában ismerős lehet, és elég sok helyen fordultok meg, pároddal, Péterrel gyönyörű zöldségeket, gyümölcsöket termesztetek, és reméljük, hogy majd abból készült finomságokat is majd hamarosan megkóstolhatjuk. Én arra kérnélek titeket, hogy egy picit mutatkozzatok be, hogy ti hogyan élitek meg a csajos hétköznapokat. Nagyon szépen köszönöm a bemutatást, és nagyon megtisztelő, hogy úgy érzed, hogy olyan hatással voltam rád, hogy azt valamitől követendő. Én olyan szerencsés helyzetben vagyok, hogy nekem már van egy fantasztikus fiam, aki az elvetemült anyja gondolatait megvalósítja és vezeti, úgyhogy a Kozárdi Kamra vezetése az én Pál nevű fiamnak a feladata, és ugye hoztam itt mindenféle
kis termékeket, hogy lássátok, hogy mi azért nem egy ilyen hétköznapi hely vagyunk, de a piaci szemlélet az nagyon fontos a Kozárdi Kamrában, tehát az, hogy a helyi termelők termékeit, a helyi együttműködésekből származó termékeket forgalmazzuk. Életkoromból adódóan én már nagyon régóta foglalkozom szervezetfejlesztéssel, vezetői hatékonyságfejlesztéssel, és ugye 50 évesen úgy gondoltam, hogy mit csinálhatnék, hát írjak könyvet. Akkor megírtam az első könyvemet, a Nőként vezetőként könyvet, mert mindig az volt a problémám, hogy vajon én jó anya vagyok, mert ugye rengeteget dolgoztam, és pont a Pál volt, aki azt mondta 18 évesen, amikor megkérdeztem, hogy igen, mert amikor szükségem volt rád, mindig ott voltál. Tehát minden nőt, aki saját maga vezeti a vállalkozását, erre biztatom. Nem az a jó, ha otthon vagyunk minden másodpercben, hanem amikor kell, akkor ott vagyunk. Ugye ezt követően írtam az első regényemet, és egy nagyon kedves közös barátunk, Konrádné Bözsi volt, aki a magyar piaci mozgalomnak a megteremtője, és a kistermelői törvény megalkotója volt Magyarországon, és amikor a Covid nehéz időszakát éltük meg, akkor ő hozta létre a Bagi autós termelői piacot, és szerintem az egy csodálatos időszak volt, mert ott ugye mindenki bajban volt, függetlenül attól, hogy a pult melyik oldalán állt. Mert ugye vásárolni sem tudtál úgy, és eladni sem tudtál úgy. És a könyv ötlete ebből jött, hogy tulajdonképpen a szombati piaci napokon nem is igazán a vásárlás volt a fontos, hanem az a fajta együttlét, ahogyan mi ott találkoztunk, és ahogyan elkezdtünk beszélgetni, és ahogy rájöttünk arra, hogy itt nagyon érdekes élettörténetek vannak, de erről majd bővebben később. Legelőször is az évet mindig a palánta szezonnal szoktuk kezdeni, tehát akkor kezdek egy picit az elején. Tehát én 40 évet éltem az Ormánságban, ahol én úgy nőttem fel, hogy mindenkinek volt kertje, nem kicsi, elég nagy kertje volt mindenkinek, nekünk is, nagyszüleimnek, szőlő, zöldséges, gyümölcsös minden volt, és hát aki így nő fel, az nem tud másképp élni. És akkor akármerre sodort az élet, kertész a szakmám, akármerre sodort az élet, mindig a kertészkedésnél kötöttem ki, és most már főállásban csináljuk a párommal. Így úgymond csatlakoztam hozzá, neki van egy gyümölcsfa iskolája, és amikor ide költöztem Cserkútra, így belecsöppentem ebbe, hogy még jobban, még tudatosabban, egészségesebben éljünk, egészségesebb növényeket termesztünk, zöldségeket, és hát nekem is voltak kisebb egészségügyi problémáim, és emiatt is váltottam arra, hogy akkor még jobban menjünk bele abba, hogy egészségesen táplálkozzunk, a gyereket is így neveljük, hogy egészséges táplálkozás. Ugye van olyan, amikor jól indul a szezon, van olyan, amikor nem, van olyan, amikor ragyogóan szépek a zöldségek, van, amikor annyira nem sikerül. Ezeket a nehézségeket, ezeket hogyan élitek meg? Mi motivál téged? Hát most, ha a póréhagymára gondolok, ami volt év, amikor nem jött be, és szoktuk mondani így családon belül, hogy akkor elmegyünk most nem akarok mondani egy üzletházat, szóval elmegyünk valahol máshová dolgozni, gyárba vagy pénztárosnak, most nem mondok nagy üzleteket, de amikor hazamegyünk és a póréhagyma szárából sütünk házi készítésű kenyeret, és amikor azt mondjuk, hogy na elég volt, ezt nem csináljuk tovább, befejeztük, nem éri meg, akkor megérezzük a kenyér illatát, és ez mennyire jó ez a póréhagymás kenyér, és próbáljuk meg jövőre, hát ha jövőre jobb lesz. Akkor ez ilyen 1-2 óráig szokott tartani, és te is ugye belegyúrod a szeretetedet ugye az ételekbe. Én most Évát kérdezném, hogy
ugye itt hallottuk a történetet, egy történetet, de itt a Csajok a piacról, itt több történet van, hogy hogyan lesz ebből könyv, hogyan lesznek ebből karakterek, mert igen izgalmas a könyved, és minden karakter más és más. Biztosan jártatok már úgy, hogy sétáltok az utcán, vagy ültök egy kellemes kis meleg medencében, és emberek jönnek-mennek, és úgy megpróbáljátok elképzelni őket, hogy vajon milyen is lehet az életük. Látszik rajtuk, hogy az egyik boldog, a másik fáradt, a harmadik gondterhelt, és én szabad időmben szeretek ezen gondolkodni. Tehát ülök a meleg medencében, kinézek magamnak valakit, és kitalálom, hogy milyen lehet az élete. Na, ugyanezt történt a Csajok a piacról. Voltak emberek, akikkel közelebbi barátságba kerültem és megismertem, és ugye, hogyha valakit kívülről nézünk, és nem ő a saját életét értékeli, akkor mi egészen más dolgot gondolunk róla. Éppen ezért a könyvben a 11 karakterből vannak olyan karakterek, akik valós karakterek, vannak olyanok, akik kitalált karakterek, és vannak olyanok, akik összekeveredtek. Tehát akik több valós szeméből alakultak ki. Ennek a piacnak, amit én itt a kis könyvemben létrehoztam, egy a lényege. Minden embernek van egy nagyon komoly lelki batyúja. Ezt a lelki batyút nem láthatjuk, hogy mi van a másik emberben. Éppen ezért nem szabad azonnal ítéletet mondani, nem szabad minősíteni, hanem inkább, ha azt látjuk, hogy a másik ember ingerült, rossz napja van, vagy mondjuk nem tudja kifizetni, mert nincs annyi pénze arra a félszpürcsölőre, akkor próbáljunk meg inkább segíteni, vagy próbáljunk meg megszólalni. Mert sokszor ez legalább olyan jó tett, amikor nem szólunk, vagy nem teszünk valamit, mint amikor teszünk valamit. A könyvben lévő karakterek egyik része megy a piacra. Ők a vásárlók. A vásárlók azok a személyek ebben a könyvben, akik mindenféle problémával rendelkeznek, de még nem tudják, hogy problémával rendelkeznek, mert benne vannak egy életszituációban, de szeretnek a piacra járni, mert ott egy nem ítélkező közösség van. Tehát én ugye elhoztam nektek a Palóc hercegnőmet, Nógrád megyéből érkeztem, Hollókőtől nem túl távol Kozárdról, és én itt a Zsanén kívül senkit nem ismerek, de hogy elkezdtünk itt az árusokkal beszélgetni, kialakult közöttünk az az érzés, hogy 1000 éve ismerjük egymást. Mert egymásra tudunk hangolódni. És én azt gondolom, hogy azok az emberek, akik a piacon árusként, termelőként jelen vannak, ők visszatértek ahhoz a természetes élethez, ahhoz a közeghez, amiben mindenkinek működnie kéne. Tehát az, hogy megérinted a földet, megérinted azt a terméket, az gyakorlatilag egy kapocs a normális élethez. A piacomon lévő eladók, ők olyan emberek, akik már túl vannak azon, hogy a saját problémáikat feldolgozzák. Ők azok, akik HR vezetőből kézműves sajtot készítenek, mert ugye egy melldaganat műtét után a rekreációs időszakban találkozott egy sajtkészítő mesterrel ez a hölgy, és rájött arra, hogy ő imádja ezt, és ő ebben boldog. És ugye ami az életében eddig nem volt rendben, a magánélet, meg úgy a ki vagyok én kérdése, az a sajtkészítéstől helyre került. Megjött a párkapcsolat, megjött a baba, és megjött az a munka, amit imád, és amit szeret. A 11 nő ezt a történetet meséli el, és ugye a végén ennek a könyvnek van egy kérdés, amit mindenki föltehet önmagának, hogy tulajdonképpen ezt a kis batyut, amit cipelünk, ezt megmutatjuk mi valakinek, vagy belenéztünk már egyáltalán abba, hogy mi is van a mi batyunkban? Köszönjük, Évi, hogyha Livi, mondanál pár szót, hogy neked ugye itt Éva beszélt a földről, a szeretetről, hogy
Mit jelent a kertészkedés? Mit jelent az, amikor kimentek a családdal, és ott vagytok, elültetitek a magot, aztán ugye egy idő után kikerül a piacra, és a vásárló elé terítitek, úgymond nem csak a magot, hanem benne az egész életeteket. Mit jelent neked a kertészkedés? Erre csak egyetlen egy szóval tudnék válaszolni, maga a nyugalom. Milyenek a mostani piacos vásárlók? Jött az idős néni, akiről nyilván látszott, hogy városból jött, és megkérdezte, hogy miért földes az áru. Mondom, mert hát földben termett. De hát akkor is földes, hát ha rárakom a mérlegre, nehogy már a földet mérjük le. Meg azt szeretik leginkább a vásárlóink, hogy nem az a tökéletes, mint a nagy multikban, hogy tökéletes sárgarépa, tökéletes a nagysága, a színe, a minden, hanem görbe, kicsi, nagy, formátlan, de látszik rajta, hogy a földben termett. És nagyon szeretik a termékeinket. Igen, vérbeli piacos csaj, mert tényleg ott vagy az áru. Közbeszólok, párom szoktam mondani, hogy ővé a logisztika, enyém a marketing. Aki eljön egyszer egy valódi piacra, ahol valódi termelők és kézművesek vannak, és beszélget velük, akkor én úgy gondolom, hogy egymásra hangolódnak, és azzal megtörténik ugye a csoda, aminek én úgy gondolom, hogy minél többször a részese szeretnék lenni, és minél több piacra szeretnénk menni, hogy mindezt megéljük. Hisz ugye, Livi, ti is azért jártok a piacra, azért termeltek, hogy nem csak magatoknak, de másoknak is jót adjatok, szeressetek. Évi a könyveivel ugye azt éri el, hogy amikor nem vagyok a piacon, ha olvasom, akkor is olyan, mintha a piacon lennék. Én egy dolgot szeretnék kérni mindenkitől, hogy ha csak annyit megnéz, hogy a piaci árusok arca milyen. Tehát akkor, amikor ők kiszolgálnak, ők minden esetben azt a szeretetet és azt a belefektetett munkát, amit ők teljes szívükből végeznek, adják át nekünk. Ez ugye egy multinál történő vásárlásnál, egy polc feltöltést követően nem érezhető. Soha nem lesz érezhető. És szerintem, ami nagyon fontos, hogy miért is járjunk piacra, azért, mert én hiszek abban, hogy a magyar ember által megtermelt terméket kell, hogy megegye, és azt kell, hogy minden esetben előtérbe helyezze. És segítsük ezeket a kis vállalkozásokat abban, hogy igenis abból, amiben reggeltől estig és az évszaknak kitéve dolgoznak, meg tudjanak élni. Mert szerintem ez egy nagyon fontos dolog. Igen, ez a legfontosabb dolog, és még az, hogy vannak olyan emberek, akik most ugye itt nem lehetnek köztünk, a Konrádné Bözsi, akinek a bagi autós piacot köszönhetjük a Covid alatt, a Bözsinek a habitusa, a temperamentuma, a jelenség, aki ismerte, szerencsés, hisz a mai napig itt van velünk, és én nagyon hálás vagyok neki minden nap, mert ő az egyik olyan piacos csaj, aki miatt én is csinálom és erőt ad, függetlenül attól, hogy most fizikailag nincs itt, de én tudom, hogy ő is itt ül és mondja a magáét, hogy amit szokott, és én ezt a beszélgetést, ezt köszönöm nektek, és a Bözsinek az emlékére ezt is felajánljuk, ahogy elültettük a fát Kozárdon, és amit még teszünk sok-sok évig, és kívánom mindenkinek, hogy legyen olyan személy, vagy legyenek olyan személyek, akikben látják a jövőt, és motiválják, és erőt adnak, és a család, mert ez a legfontosabb. És csajok, piacra járni menő. Ezt kell tudni. Ennyi. Köszönjük!